Indulj! Menjél! Filmezlek! Ne kanyarodj el oda bele! Neked is kell ez a vonóhorog ide a hátulján? Hát, de hogyha már egyszer rajta volt, meg benne van a forgalmiban. Rögzítem ám. Úgy beszélgessetek, hogy ez... Meg jobb bele izé. Nekem nagyon jól tudjátok, hogy a mániám az, hogy ennyire szívesen minden, amikor gurulsz vissza a hegyről, ez a szar elakad, amikor nem tudtál elmenni, azt azért sem. Háború rajta. Hát megakad. Ma nem csípik ki a földből a darabot. Én is megcsinálom majd kivetőre.